Egy tálba öntjük a tojásfehérjéket, és alacsony fokozaton elkezdjük habosítani. Miután kissé kifehéredett, kis adagokban hozzáadjuk a porcukrot, közben alacsony fordulaton keverjük. Ezután hozzáadjuk az étkezési keményítőt, és a citromlevet, majd magasabb fokozaton néhány perc alatt kemény habbá verjük. Egy 23 cm-es kört előrajzolunk egy szilikonos sütőpapírral, ezután megfordítjuk, és kevés habbal rögzítjük a tepsihez. Kanál segítségével a körvonalon belülre halmozzuk a habot. A hab külsejét mintázzuk, belsejében pedig egy kis fészket alakítunk ki. 100 fokon szárítjuk a pavlovát, körülbelül 90 percig, ezután kitámasztjuk a sütőajtót résnyire, és hagyjuk teljesen kihűlni. A tejszínt cukorral ízesítve felhabosítjuk. A pavlova tetejére halmozzuk a habot, majd tetszés szerint friss bogyós gyümölcsökkel díszítjük.